olvasóink kívánságára most megkeressük Baranyát, és elkészítjük vele a várva várt interjút. Merre keressük szerintem? Nem tudjuk, mert fingunk sincs, hogy ki az a Baranya. Azt tudjuk, hogy a D-Cox-ba Meg játszik. fogjuk keresni Baranyát. Csarnokon belül biztos, hogy lesz játékos, aki meg fogja nekünk mondani, hogy ki az. És megkérdezzük mindenről. Hajrá! Nem tudom véletlenül, merre találunk Baranyát. Tudod, ki az a Baranya? Tudjuk, ki az a Baranya, de nem tudja, hogy hol van. Akkor ő már sokkal jobb, mint mi. Nem tudod véletlenül, hol találunk Baranyát. Itt Baranyát. A megyét. Játékos. Ez ki? Na, nem bassza meg, látod, ő se is. Köszönjük. De vannak fejek. Nem tudod véletlenül, hol találunk Baranyát. Nem tudom. Baranya. Hol olyan egyáltalán? Van, dislike-okkal játszom. Nem, bazd meg, nem! Hol találunk Baranyát? Tudod, ki az a Baranya? Nem. Köszi. Pedig jó. Ő egy játékos. De sem tudom. Baranyát hol találjuk? Ő egy játékos, nem ismerik egyébként. Senki se ismeri itt a csarnokban. Nem tudunk mit csinálni, meg kell kérdezni még több embert, hogy ki az a Barany, meg hogy hol lehet. Hogy maradjuk. Nem tudom véletlenül, hogy Baranyát találunk. Nem. Nem ismered? Nem tudom véletlenül, hogy Baranyát merre találunk. Oh, sorry. Nem beszél magyarul, nem? De ez nem mentség arra, hogy nem tudja ki az a Baranya. Nem tudom véletlenül, hogy Baranyát hol találunk.